Egyiptom egyik legelszigeteltebb oázisába érkeztem, ahol több 100 kilométer sivatag választ el a nagyvárosoktól. Szíva teljesen más arcát mutatja az országnak, és most szeretném felfedezni, milyen élet alakult ki itt a sivatag közepén. Vajon milyen világ tárul elém egy ilyen elszigetelt helyen? Tartsatok velem, és fedezzük fel együtt! Sziasztok! Dominik vagyok, a Nomád Kaméleon. Egy nagyon érdekes helyről jelentkezem most. Egyiptom egyik legelszigeteltebb helyéről. És az a neve, hogy Siwa oázis. Azért is elszigetelt, mert kint van a Szaharában, a sivatag közepén, és nem is annyira egyszerű megközelíteni, nem is jó összeköttetés, viszont ami itt vár rád, az valami eszméletlen. Itt van az a háttérben hatalmas tó, Siwa tónak hívják, majd oda is elnézek később. Meg rengeteg datoljapálma, és ez a hely valójában a berberek által lakott, és a fő megélhetés itt a datolja, meg az olíva termesztés. És most épp, ahol itt sétálok, ezt a helyet úgy hívják, hogy a Holtak hegye, és azért is hívják annak, mert ez egy 2-3 ezer éves temető. Kicsit hasonló, mint Luxorban a Királyok völgye, itt is régen ilyen gazdagabb, hát nem csak azokat, de itt a tetején főleg a gazdagabb, tehetősebb embereket temették el, és azok jobban ki is vannak díszítve, majd az alacsonyabb osztályú emberek meg lent a domb alja felé. És innen a panoráma tényleg brutális. Gondolom tényleg, hogy nem sokan hallottatok erről a helyről, mert hát én sem nagyon tudtam róla. Csináltam kicsit utána jártam, és akkor találtam rá. És ebben a videóban szeretném kicsit megmutatni nektek, hogy milyen is ez a hely, meg mi minden található itt. És már itt is van egy sírhely, nézzük meg kicsit közelebbről. Hát találunk kincset. Azt nézem, hogy hát ez úgy van összefirkálva, pedig már megörültem, hogy valami régi jelek. Bár mintha valami lenne itt is. Van egy pár hely, amit meg lehet nézni. Ez be van zárva. De lakat nyitva lenne. Megpróbáljuk. Most betörünk a sírba. Basszus. Hát ez brutál. De be kell menni. Csak az a baj, hogy nem tudom, hogy szabad-e. Vagy csöndben. Jaj.
Van itt egy pár másik is, de hát le vannak zárva. Itt is van valami jel, úgyhogy lehet ez is valami híresebb hely. Nézzük meg, hogy nyitva van. Nincs nyitva. Majd bepillantunk. Ott hátul látszik. Az nagyon szép. Itt is vannak valamik, ilyen kisebbek. És akkor itt végig sírok vannak. Menjünk. Egész fel. Biztos szép lehet a kilátás. Amúgy nem is tudom, hogy miért suttogok ennyire, de automatikusan bennem volt az, hogy temetőben vagyok, hogy nem illik. Itt valami alagút van. Nézzük is meg. Amúgy elég félelmetes. Meg nem is hiszem, hogy annyira biztonságos. De ott vannak valami hieroglifák. Nagyon-nagyon halványan. Úgy érzem, bármikor beomolhat. Azt hiszem, valaki most kiugrana, kiabálva, berezelnék. Jaj, itt is vannak valami. Nagyon tetszik nekem az, hogy ez nem ez a turistás rész, pedig, amint turistás, de nincs nagyon, hát rajtam kívül nem nagyon van más, és úgy így egyedül fel tudom fedezni, ilyen kiépítetlen szakaszon. Menjünk ki, mielőtt még baj lesz. És nem tudom, merre lehet a legjobb felmenni, hogy nehogy beszakadjon. Itt gondolom alul, hogy minden üres. Üreges. Közben elérkezett az imaidő. Imádkozik az egész kisváros, az egész oázis. Ott is, hogy látszanak ott a sírok mindenhol. Na, közben fel is értem a Holtak hegyének a csúcsára. És tényleg ez a kilátás. Ott egészen messze látni a Szaharát. Az pedig a Shalif Fortress, valójában az ilyen óvárosi része, majd ezután oda is elmegyek. És tényleg hihetetlen, hogy így a sivatag közepén létrejön egy ilyen oázis, ahol tényleg ilyen életterem. Itt elvileg ilyen több száz édes vízitó van, és tényleg mindent meg tudnak termelni. Na, közben megindultam ide a központba, és szeretném nektek megmutatni majd az óvárost, ami ott van fent. És nagyon egyszerű különben az itteni helyi élet, itt süti a kenyeret. Hello! Ó, ott a kemencébe.
Nagyszerű. Az embereknek van idejük, kint tücsörök. Hi, how are you? Good? What's your name? Shag. Shag, Dominic. Okay. Nice to meet you. Marhaba. I'm going to Shali Fortress. Okay. Is it this way? Yes. Shali Fortress? Yeah. Yes. Okay. Have a good day. Masalama. Na, már kedvesen fogadtak. Most erre kell jönni? Hello! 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 How are you? Hello! How are you? Good. How are you? Good. How are you? Are you? Yes. Ansia. Nice. Dominic. My name is Dominic. Andy. What's your name? Andy. What's your name? Dominic. Dominic. Yeah. Dominic. It's okay. So new. It's okay. Making a YouTube figure video. out. Yeah. I love you too. Yeah. I You love love. you, yes. You love. I love you. Thank you. Love you too. I wanna go to Shali Fortress. Hey, Shall so Annie. This way. Okay. Go. Okay. I So will. new. I will have a look. Shukran. Masalam. Yeah. Na, útba igazítottak. Errefelé lesz, majd jobbra kell menni. Majd később megmutatom, hogy milyenek az itteni kis piacok, mert ilyenkor minden még zárva van, de majd hamarosan kinyílik. Talán. Na, erre lesz, ha minden igaz. És azt érdemes tudni különben a helyről, hogy ezt a 13. században építették, és a kersef nevű anyagból, és ez ilyen keveréke az ilyen agyagnak, sónak, meg ilyen sós köveknek. Viszont a 20. század közepe felé volt egy ilyen nagyon nagy esőzés, amit hát nem túl megszokott, és hát nagyon megrongált az épületeket, és az emberek elkezdtek innen kiköltözni. Közben milyen gyönyörű kis szőnyegek, szuvenírek. Tehát ez az egyik fő turista attrakció itt ezen az oázison. Szalám! És akkor végig ilyen labirintusszerű kis keskeny utcák vannak bent, ami így már nem mindenhol van épségben, de majd mindjárt megpróbálok még feljebb menni, megnézzük onnan a kilátást. Hú. Nagyon-nagyon jót mutat. Ez ahhoz tudnám hasonlítani, mint hogyha otthon egy ilyen várromot néznél meg. Hasonló. Na, itt mi van? És akkor végig ilyen labirintusszerű kis szűk helyek. És fel lehet menni. Most az már egy jó kérdés, hogy az EU-ban mennyire lenne megengedett, vagy biztonságos, mert most így megnézed, ez mind bármikor beomolhat. Hát itt tényleg el lehet tévedni, hogy őszinte legyek, más sem tudom, hogy hol vagyok. Tényleg annyi felé ágazik. Valószínűleg ennek az a varázsa, hogy az ember egy kicsit úgy eltévedjen itt. Itt is valószínű egyszer valamikor egy szoba volt itt, vagy egy felső emelet. Ha nem, még oda szeretnék felmenni, ha lehet. Mint a lépcső lenne.
Még feljebb lehet menni. Elértük a csúcsot. És ott voltam azelőtt a Holtak hegye. Ott látszik. Itt meg végig az óváros. Mesés hely. Egyszerűen annyira érezni lehet ezt az elszigeteltséget, hogy tényleg olyan, mint hogyha így mindent távol vagy. Rossztól is, és eljössz ide, és úgy csak úgy létezel. És hagyod, hogy az események történjenek veled. Nagyon élvezem. Most is jönnek valakik fel. Helyiek. Hi! You live here? You're from Egypt. Siva? Egypt. Siva? Egypt. Egypt, but Siva? La. La? No? No? Szerintem nem nagyon értenek angolul. Szeretnék amúgy velük úgy többet kommunikálni, de hát sajnos nem beszélem a nyelvüket. It's okay. Kedves helyiek, és különben itt előttem látható, ami elvileg a világ a legrégebbi fennmaradt mecset, ami Kersevből, ebből az agyagos, sós építőanyagból készült. Most elmegyek enni egy étterembe, valami különlegeset fogok enni. Hola Restaurant. Nagyon szép hely. Szalám. Can I sit here? Okay. Itt, ha megnézitek már, ez maga ez a hely, ez az udvar, ez számomra ez maga a paradicsom, tényleg. Annyira megnyugtató, laza, meg tényleg ilyen sivatagi érzés kelt az egész. Olyan pont illik ehhez az oázishoz. Nézem én, hogy mi esett itt le. Hát egy datolja. Ott vannak fent. Snack. Sukran. És akkor itt miközben várakozol, itt kapsz egy ilyen rákcsálni valót. Ez olyan majdnem, mint hogy ilyen olajba kisütött valami tészta. És akkor ahhoz van egy ilyen kis szósz. Nem tudom, hogy milyen szósz. És majd utána elmondom, ha megérkezik, hogy mit rendeltem. Jó ropogós, meg olívaolajja. Ez olyan, mint hogyha kicsit olyan, mint a magyaros vajkrém, őszintén. Mint hogyha abba mártogatnád. Ez nagyon friss és ropogós. De az is lehet, hogy a megmaradt kenyérből csinálják. Ez olyan, mint egy kenyérvég. Vagy ilyen kiflinek a vége. Looks amazing. Sukran. Wow. Na és amit rendeltem, az nem más, mint grillezett tevehús. És már nagyon jó illata van. Először kóstolom meg a tevét. Van hozzá ilyen kis fűszeres, ízesített rizs, ott a tevehús középen, saláta, meg kétféle leves. Az egyik, nem tudom, hogy milyen különben, mert a menün se nagyon részletezi az étlapon se, de mindjárt megkóstolom. Ez nagyon finom. Ez kicsit hasonlít a húsleveshez, meg ilyen rizstésztaszerű van benne. Úgy valami gabona. Hagyma, meg enyhén csípős. Mondjuk ez nem tudom, hogy miért ilyen zöld, valami zöld fűszer lehet.
Ez nagyon érdekes, különleges. Nem mondom, hogy az én ízvilágom, de mintha lenne benne ilyen kis savanykás íz. Nem is tudom nagyon leírni. Amire a legjobban kíváncsi vagyok, az a tevelhús. De szerintem ezt előtte megfőzhették. Akkor így néz ki. De finom. Hát nem gondoltam volna, hogy ez ilyen finom. De olyan, mint a marhahús. Olvastam is róla egyszer, hogy elvileg nagyon hasonlít a marhahúsra, de nem érzek semmilyen különleges ízt, inkább az állag olyan nagyon, nagyon jó meg van csinálva, olyan nagyon puha, nagyon omlós. Meg ez a rizs. Mint ebben a rizsben fahéj lenne. Fahéjas rizs. Friss saláta. Hát errefelé relatív népszerű a tevelhús fogyasztása. Ezért gondoltam, hogy tökéletes hely arra, hogy ezt megkóstoljam. De esetleg valaki tud több infót erről, például az is, hogy ez milyen leves, akkor nyugodtan írja meg a kommentbe, mert minden extra info, kiegészítés jól jön. Na, megérkezett a számlám, és ez 395 font volt, így mindennel együtt, vízzel is. És ja, szerintem megérte egyszer kipróbálni. És amúgy ez 10-ből 7 kaméleon, azt mondanám, azért mert hát az egyik leves az annyira nem ízett, az a zöld, meg salátán vagy ilyesmi nem volt semmi öntett, kicsit olyan fura volt, de a hús az nagyon jó volt. Na de kifizetem és indulok is tovább. És akkor itt van ilyen kis park, ide így kijönnek az emberek ilyenkor naplemente körül, meg utána, mert hát ja. Hey! Valakik ide hívnak. Salam! You want to be in a video? Yeah? I'm making video. What's your name? Hi. Haim? Hi. Dominic. Dominic. Yours? How are you? How are you? Ham. Ham is your name. And yours? Ham. You also Ham. We both. Both. You live in Shiva? Shiva? Yeah? لا مو انجلش. No English. No, شغالين speak عربي. Okay. Itt éltek Szívában? عاشوا هنا في كل Szíva. سيوا مش عايشين You. في سيوا لا لا ساكنين لا. قاعدين شغالين ورايا Okay. You. لا انا مش عايش انا شغال هنا صاحب بس انا Én Magyarországról jöttem. Magyar. Magyar. You know? Hungary. كم عمرك؟ You don't know? كم عمرك؟ No? Okay. والله Megmutatom nekik a térképen. ترجم معاه يا عبدو يا ايمن ترجم معاه Salam. سلام هو يسأل على كم سعر الموبايل Hát ez elég drága, $1000 körül van, mert kell nekem a videó készítéshez. ضايع حوالي $1000 احتاجه للعمل اوكي بس خليه يصورنا كله على صورة كده. ده الفيديو You want a video? Yeah. Vannak az új barátaim Szívából. Mi? Habibi. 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 شكرا ثانك يو مش عربي Okay. Good. I don't smoke. No. يا محمد يا عبدو No. يا شكرا. خليه كله يصورنا كله على عربي. صورة. تفهم عربي Arabic? No. ضعيف عربي يعني I don't know what you say.
Okay. Shukran. Shukran, Habibi. شكرا حبيبي. Was nice to meet you. Thank you. Bye bye. Na, milyen kedves találkozás. Én nagyon szeretnék különben mélyebb kapcsolatot kiépíteni velük, de egyszerűen a nyelv miatt nagyon nehéz. De érzem rajtuk, hogy jó emberek, meg jó fejek, tehát azzal nincs gond, de kicsit nehezebb elmélyülni. Itt is látszik, hogy a olíva termesztésből élnek, már rengeteget látni belőlük. Egy egész üzlet olajból, meg hát bogyókból. Érdekes, hogy látod, hogy ott a gyerekek hajtsák ezeket a kis motorokat, meg a tuk-tukokat, és itt valójában eléggé elterjedt a gyerekek körében, mert ez azért van, mert nem olyan túl rég került ez be ide, ilyen 15 évvel ezelőtt még így szamarakkal jártak, és azt is ugye gyerekek rendezték, és most, hogy bejött a motor, még nem is nagyon tudnak úgy bánni vele, és ugyanúgy kezelik őket, mint a szamarakat, de elvileg elég sok a baleset is. Itt is a szamár. Salam! Hello! How are you? Isaac? You selling melon? Melon. How much? How much? This. تلفون. اوكي هون. Okay, wait. Okay. اصبر You holding me. Hello. You making video of me. Elment logolni. بطيخ يا شيخ بطيخ يا شيخ كم كيلو يا شيخ حبيبي. ايه رايك؟ تمام والله يلا يا معلم. سلامة تعال يا باشا 500 تعال كم البطيخ يا باشا كم البطيخ يا باشا شدرنا عينه يا شدرنا كم البطيخ 500 ما شاء الله شدرنا يعني بكم بطيخ الو Melyünk dínyét? Finom dínyét. Így méri le. Oké. Tehát, hogy nincs csalás. 5. Oké. 5 kilós. No. Like this. Így jó lesz. You have bag? No? Okay, no problem. You have change? For tip, because you are honest. You give me good price, I give you tip, okay? Shukran. Massalama. No. Az a helyzet, hogy van egy dinnyém, és nem tudom, hogy közlekedjek vele. De még el szerettem volna menni naplementére a Siva tóhoz, és úgy látszik, hogy dinnyével együtt kell majd mennem. You give to Breezy? Breezy. How much? How much? Become? Become? 50? 50? ليه؟ 50? 70? 70 ايوه. Oké. Jó, tehát ilyennel közlekednek. Így Szívában. Nagyon menő különben. Elég sokan ráférnek. Meg a legelni valót hozzák az állatoknak. Can you stop here? Need a cash. Na, és különben veszek fel gyors pénzt az automatából, és itt van elvileg a világ egyetlen ilyen
bankja, amit ebből az itteni agyagos sós építőanyagból építettek. Veszek fel gyors pénzt. Varázslatos ez a hely tényleg. Nem tudok betállni vele, biztos, hogy visszajövök. Nagyon érdekes dolog történt. Megkérdezi a sofőröm, hogy jobbra kell menni, vagy balra. Szóval tudja, hova akarok menni? Jó. De jó van. Csak oda leérünk. Hondo? Hm? Hondo? I don't know, I'm a tourist. I don't know if it... A jó taxis fogtam ki, mert azt se tudja, hova kell, hogy vigyen. Úgy mutogatom neki a telefonon, hogy kb. Hova szeretnénk menni, de hát én sem ismerem ki magam itt. Semmi közepén. Oké, shukran. Shukran. Hát brutális nekilátás. 5 csillag. No, én itt helyet foglalok. Azt hiszem megtaláltam a helyen. Hát ez valami eszméletlen. Ez tényleg 10x10 kaméleon ez a kilátás. Akkor rendeltem ilyen mangó smoothie-t, úgyhogy ez a látvány mellett ez majd úgy elszürcsölgetem. Tiszta mangó, jéggel, jó hideg. 100 egyiptomi fontba került, ami kicsit több, mint ahogy az szokott lenni, de ezzel a kiáltással őszintén nem pénz érte. Na de ezt még megiszom, aztán holnap folytatjuk. Na, megmutatom, hogy milyen az itteni szállásom, ami nekem nagyon tetszik. Itt van egy ilyen kis közösségi hely, ilyen kis bár, ahol lehet egy kávét főzni, vagy ilyesmi. Itt egy ilyen kis kiülő, napágyak, és egy nagyon klassz kis medence, ahol lehet hűsölni itt a sivatag forróságában. Na de menjünk tovább, megmutatom a konyhát. Van egy közös konyha, ahol igazából megvan minden, ami kell, bármit itt az ember megfőzhet magának. Van egy hűtő is, reggeli az benne van az árban, úgyhogy azt kapok, és megmutatom, hol az ebédlő, vagy az étkező, meg pont itt közvetlen mellette. Ide el lehet vonulni, hűsölni. Megmutatom most egy ilyen kis rejtett részt, ahova úgy szinte el lehet vonulni. Nekem ez egy nagy kedvencem, és érdekes, hogy így a pálmafa így be van építve ide. Tehát ez egy ilyen kis csendes szoba, ahol itt le lehet ülni, hűsölni, könyvet olvasni, vagy videót szerkeszteni, és ja, itt egyáltalán nem érezni úgy a meleget, mint kint. Főleg ilyenkor nyáron nagyon jó esik. Akkor megmutatom a szobákat. Az egyik ilyen privát, kétszemélyes szoba. Nagyon klassz saját szekrénye, meg fürdővel. És azt még említeni akartam, hogy tehát itt főleg ilyen természetes anyagokból épült, ilyen tradicionális itteni ház, és hát ilyen agyagból, sárból,
pálmalevélből, meg annak tartozékaiból épült. Itt meg úgy szinte egy közösségi tér, ahol lehet pihengetni. És itt van egy kandalló, ami elvileg télen működik is, este meg van rakva, és lehet itt melegedni, mert azért este eléggé hideg tud lenni, le tud hűlni itt a levegő. Ja, megmutatom, ez a legluxusosabb szoba. Nagyon pazar. Szép nagy szekrénye, hatalmas ággyal, meg itt van ilyen saját ilyen sólámpa, ami be van építve így a falba. Este főleg nagyon klassz hangulatot ad. Tehát én a hostel részében lakom, tehát ott 4 ágy van, amit másokkal kell megosztani, és az is nagyon jó, tehát hogyha valaki úgy kevesebb pénzben szeretné megjárni, akkor erre is van lehetőség, és van itt ilyen mindenkinek egy kis függöny a privát szférához, meg lámpa, van bent klíma, meg ja, mindenkinek egy saját kis zárható szekrény, de lakatot érdemes hozni. És amúgy építkezés alatt áll a hely, mert nagyon klassz ötletük van. Ebből, a hátsó részből, ebből ilyen kis jógakertet szeretnének majd csinálni. Egy kicsit felfordulás alatt van, itt a datoljapálmák. Tehát ott lesz a jógakert, majd itt meg ilyen kis meditációs szoba. Úgyhogy elvileg már készen lesz októberben, úgyhogy ha valaki azután erre jár, akkor már valószínű, hogy élvezheti ezt a részt is. Én is kíváncsi vagyok, majd lehet, hogy visszajövök. A hozzávetőleges árakat meg majd kiírom, meg a helynek a nevét is, esetleg, hogyha valaki szeretne ide ellátogatni. Na de most pihenek egyet, aztán indulunk felfedezni a sós tavakat itt Szivában. Akkor el is érkeztem az itt létem fénypontjához, ami nem más, mint a híres sós tavak. Nagyon híres erről a környék. Elég dötrögős, tuk-tuk út vezet oda, 10 pár kilométer a városból. De már most is valami eszméletlen a kilátás. Rengeteg sóbánya van a környéken, itt bányásszák itt. Már ott vannak a medencék. Tényleg meseszék. Gyönyörű, kékes, ilyen türkiszkék színe van. Meg tényleg ez a só olyan, mint hogyha jég lenne. Olyan, mint hogyha gletscher. Nagyon is érkeztünk az egyik részhez, és az a terv, hogy belemenjek. Nézem, hogy milyen. Itt is direkt ilyen sósziklák vannak. Azt eléggé szúr. Csak nem vár. Jó, ez nem esett. És igazából ezek így a sóbányák voltak, és ahogy itt bányázták a sót, annak a hatására itt keleszkeztek ezek a sós tavak. És hát a helynek az egyik látványosságává vált. És elmondanék egy érdekességet, hogy elvileg ez Egyiptomnak az egyik legszigeteltebb oázisa, és elvileg így 100 évvel ezelőtt még annyira el volt szigetelve, hogy jóformán legtöbben csak ilyen tele karavánok tudtak ide eljönni, mert nem volt még rendes út kiépítve. És ezt még ugye a mai nap lehet érezni, hogy nincs olyan jó összeköttetés, és
az emberek is jobban megőrizték a saját hagyományaikat, és szokásaikat, és még most is sokan beszélik a helyi szivi nyelvet, ami így a berber nyelvből ered. Brutális. Tényleg erről sokan nem tudnak itt, hogy ilyen hely is van Egyiptomban. És hát mit mondjak, teljesen más a hangulata, mint az összes többi hely, ahol eddig jártam legalábbis. Helyi gyerekek is jönnek, családok is jönnek itt fürdenek. Háttérbe hallom, hangoskodnak, gyerekek itt játszanak, milyen jó lehet. Tényleg, mint gyerek, hogy ide járnak ki. Nem strand, mint otthon, meg ilyen akvapark, hanem ők kijönnek ugye a sóstóba fürdeni. Hello! Mindjárt megy le a nap. Olyan gyönyörű. Úgy érzem, hogy úgy nézek ki, mint egy béka. Az a baj, hogy úgy forduljak, hogy meg csak a lábamat lerakni. Na. Hától jobb úszni amúgy itt. Hanem én azt nézem, mint hogy ez mélyebb lenne. Kipróbálom ezt is. Már szerintem ha mélyebb, akkor nehezebb benne úszkálni. Oh, hú, ez még melegebb. De jó. És tényleg ez olyan, mint a Holdon járnál. Úgy mellé tudsz elmerülni benne, és így lögdösni fel a lábad. A fejedet meg le a vízbe. Nagyon érdekes, de imádom. Tehát ha úgy alakul, hogy jöttök Egyiptomba, és már hogy fáradtak vagytok ettől a ilyen turista leúzásoktól, stb., akkor nagyon tudom ezt a helyet ajánlani, mert tényleg nagyon autentikus, és nem is nagyon piszkál senki, és tényleg ki lehet ide jönni, ezt megtapasztalni. Itt van a semmi közepén a sivatagban. Messze a káosztól, a nyüzsgéstől. Nagyon békés hely. Már hihetetlen különben ez a hely. Ez tényleg Egyiptom egyik ilyen rejtett kincse. Senki se zaklat, tényleg nyugodtak az emberek. Nincs olyan turista lehúzás, mint máshol. Úgyhogy, ja, nagyon élveztem. És közben már eljöttem, Luxorban vagyok. Ez is különben elég fantasztikus hely. Remélem, hogy tetszett a videó, és ha igen, akkor remélem, hogy találkozunk a luxori kalandban is. Addig is minden jót, kitartást, sziasztok!